Jó, már nem jól vagy így. Menjél! Gyere, Jóci, gyere! Semmi baj. Kettő, hát ezért simán 5-öt lehet adni. Kért egy picit. Picit tegelt kijönni, mi? Ja, jó volt. Jött. Jó volt az. Így van. Többen vagyunk a felszínűen. Basszeg, ez volt, gyönyörű! Nullából. Szép volt, Lávi! Jó, kell még, gyerekek, csináljátok. Gyere, Gyuri! Hozzad le! Basszeg, ez olyan hosszú! Úgy van, gyönyörű volt. Ezek. Na jó volt, Rani. Az meg, mit hagyunk ki át? Dob fel! Ne hallgassál a Zolira, dob fel! Sétáltok föl le! Valami dob fel, az a jó! Itt van megint egy ember hátul! Miért vagytok egy ember hátul, amikor 5 ember áll elő? Azt te mellé ment. Igaz, Feliké? Menjen vissza mindenki! Oda előre! Na, ez kellett! De azért Poli maga is nagyon várt erre már, hogy végre adhasson egyet. Ekkora hölgyét ért, bazd meg te, én még ez életemben nem láttam, bazd meg. Ahogy ez fújja a meccseket, bazd meg. Nyugi van. Mindig tönkre teszem a csapatot, gyertek. Árulnál egyszer, miért csinálja, bazd meg? Egyszer mondanál, bazd meg, a titkot, bazd meg. Gyere ki, Gábi, gyere ki! Kurva anyára! Szabik mi, hogy még így se tudtok semmit. De kár! Hogy ebben hátrányban se tudnak beverni nekünk egy semmit se! De kár! Még így se megy, még így se! Kálmi, állj ki a kapuból, hát ha akkor sikerül nekik! Elcsúk a cserét! Gyerünk! Kás!
azért. Két kézzel előtte. De azért nem ad. Az emberre két kézzel van. De utolsó emberként nem ad bazd az első félben. Most az meg vissza akarja adni ilyenkor már. Ne volt bocsa! Nyomjátok meg! Legyen meg,